Jó estét! Jó estét! Azon gondolkodom, hogy én nekem most ez lesz az első fellépésem ezen a színpadon. Nekem is! És annyira izgalmas, hogy itt voltam az alapításakor a színháznak, és hogy mennyire jó ezen az oldalon lenni ebben a teremben, és látni az arcokat. És, de te játszottál, Gabriella, a zentai nagy színpadon, ugye? Igen. Ja. Milyen előadásokat? Nem tudom. Na, gondolkozzunk. Nem tudom, hát vendég előadásokat. Fogalmam sincs. Valaki tudja, miket játszottunk itt, nem tudom, tényleg. Az a baj, hogy én, ami már, na és ez már nem tudom, mikor játszottunk itt utoljára, de már elég régen nem. Azért, mert ugye én nem, te amatőrkorodban is játszottál zentán. Ja. Hát, erről mi nem beszélgettünk. Gabrielával sokszor beszélgetünk mindenről, de ez az a rész az életben, amit én nagyon nem tudok. És szerintem az érdekes lenne, mert meghatározta, gondolom, a te színészi pályádat is, meg az életedet is, a kezdetek. Hát, na mindjárt mondom. Urbán András rendezte azt az előadást, amit ezen a színpadon játszottam, de várj, másodszor talán. Mármint, hogy előtte is. Már volt egy amatőr előadás. Na mindegy, ez egy kicsit akkor visszaugrok, mert én Topolyán jártam középiskolába 2 évig, utána átjöttem zentára, második után, tehát a harmadikat a zentáig mibe kezdtem, mert hogy asztali teniszeztem, és először Topolyán kezdtem asztali teniszezni, aztán átjöttem zentának játszani, és ennek az volt a föltétele, hogy ide költözzek, hogy itt lakjak, és így keveredtem az amatőr társulat közelébe. És akkor először a Szabó László rendezte nekünk a Tartüfföt, utána pedig az Urbán Andráshoz bekéreckedtem, hogy mert elkezdett rendezni egy darabot, a Gyerekek és katonákat, és akkor abban játszottam. Ez volt a kezdet. Nekem pontosan kimaradt az, hogy mikor én elkezdtem amatőr színészként játszani, akkor én már nem középiskolás voltam, és a KSZ-re sose tudtam eljönni. Mert ugye azokban a darabokban, amit játszottunk Újvidéken, akkor hát többnyire nem is jöttek azok az előadások, mert felnőttek, nagyobb korosztály játszott azokban az előadásokban. Te hol amatőrködtél? Az Újvidéki Színházban. Szia, Gabriella! Szia, de várj! Rutorics Robi vagyok. Én is ott voltam? Nem. Te akkor akadémista voltál. Igen. 2009-ben, nem 2004-ben. Hagyjuk a számokat, nekem mindegy, de... Jó. Nem. Vagy mondjad, ha tudod. Én nem tudom. Amikor ti felvételiztetek, akkor én kerültem a diák színpad csoporthoz, és az én első előadásom, amit játszottunk ott, az valahol Európában volt, de akkor én már nem kicsi voltam. Most vagyok kicsi, de... Ja. Úgyhogy én akkor ott játszottam a színpadon, volt pár előadás, és ugye hallottam neveket, hallottam a KSZ-ről, de nekem az úgy kimaradt. És nekem ugye én zentában először akkor találkoztam, hogy 2013-ban, amikor idejöttünk a színházba, és annyira megszerettem, és annyira hiányzik, és annyira jó, de tényleg jó leső dolog most így itt lenni, és itt újra, azt hiszem, hogy 7 év után itt zentán az emberekkel találkozni, és én nekem olyan érzésem van, mintha ma én már egy beszélgetésnek már ugye túl vagyok egy pár beszélgetésen, hogy ugye találkoztam ugye sok emberrel, ha az ember elmegy csak ugye zentán is. Ez egy nagyon szép dolog, csak a piactérre, és már találkozik ismerős arcokkal, és annyira jó, hogy
ott lehet folytatni ezeket a dolgokat, ahol abba hagyta az ember. Mikor voltál utoljára színészként színpadon? Vajdaságban, vagy itt? Számok? Na jó, van, várjál, mindjárt. Nem menjenek sehova. Mi volt az utolsó? Mi volt az utolsó előadás, amit játszottál? Az utolsó előadás, amit játszottam, én azt hiszem, Mezei Kinga rendezte május. Jól mondom? Ludas Matyi Sopron. Ludas Matyi, az később volt? Sopron? Ludas Matyit játszott. Itt, Ludas Matyi. Itt. Igen. De az érdekes, hogy ugye épp erről beszélgettünk, Gabriella, hogy az évek annyira összemosódnak, annyira összefolyik minden, hogy pont ezért vagyunk bajba az évekkel, hogy mi történt, mert mi mindketten nagyon fiatalnak tűnünk, ugye 17 éves vagy hány, de idősebbek vagyunk egy picikét annál, nem sokkal, csak egy picikét, és most ugye, amikor beszélgetünk, akkor azon, hát tudod, múltkor, és az lehet, hogy 10 vagy 20 évnek ezelőtt történt, de múltkor, és megbeszéltük, hogy nem fogunk számokkal dobálózni, és csak valahogy oda kerülünk, hogy megint szám, meg így, meg úgy, de próbálok visszaemlékezni ezekre a dátumokra. Nem muszáj. Mármint, hogy majd a közbeszédbe jut, akkor megmondod. Na, de a következő kérdésem, színészként... Nem. Viccelek. Színészként a színpadon egyáltalán mit csinálsz? Én most Londonban gombot varok. Mindent csinálok. Jó. Szóval mindent csinálok. Van egy ilyen, én szabadúszó színészként szeretem bemutatni magam, mert ugye színházban is játszottam Londonban, kint angol nyelven, magyarul sem tudok beszélni, szerbül se, de hát azért angolul, hát úgy ahogy. És hát ja, ez az, megpróbálom eljátszani azt, hogy tudok angolul. És ugye az volt, hogy akkor ugye belekóstolgattam ebbe-abba, meg hát most disekedjek, októberben egy filmben is játszottam, az ki fog jönni majd idén nyáron, egy jó film, egy nagyon jó tapasztalat volt számomra, nagyon jó élmény volt, és arról is beszélgettünk, hogy teljesen más, hogy hát most össze lehet hasonlítani a színházi életet, meg ugye a színészetet, meg azt, hogy hogyan működik kint valami, hogy hogyan működik itthon. És ami nekem nagyon hiányzott, itthon. Azért volt, én nagyon szerettem Zentát, meg a színházat, de az valahogy nálunk tabu, valami miatt, én nem tudom, hogy miért, tabu az előadásokról beszélni. Előadás után. Mert a bemutató lemegy, és mindenki, úgy félve jönnek az emberek oda, hogy jó volt, és már itt se vagyok, és akkor ugye megállunk a foajéban, és ugye a színész az szeretne beszélni arról, amit én szeretnék beszélni arról, amit csináltam. Én nem tudom, Gabi, te hogy vagy ezzel egy előadás után. Jó, már aztán te kifejted. Látom, nem értesz velem egyet, de jó. Holhogy? Én megpróbálom ezt szűkre venni, és nem színezni. Színez. Jó. És ugye az van, hogy azt éreztem, hogy itt nem olyan gördülékenyen megy a beszélgetés, egy előadásról. És én, miután egy bemutató kijön, én szeretem megosztani azt a folyamatot. Szeretek az előadásról beszélni, és szeretem hallani, hogy jó voltam. És ugye, viccelek, de szeretem hallani azt. És ugye az van, hogy itt az emberek, például ez megtörtént többször, hogy hát jók voltatok, jó volt az előadás, tényleg jó volt. A Mojo-ban van még köcsögös sajt? És akkor ugye másról beszélünk, és nekem az hiányzott. És ott például, amikor játszottam a színházba, és hát nem volt szurkoló közönségem, nem ismert senki, ugye az egy ilyen pubszínház, egy kocsma, most úgy képzeljük el, hogy Mojo, és lent az emberek isznak, és ugye fönt van egy kis kamaraterem, amit bérelni lehet, ami föl van szerelve, és akkor ugye az emberek tudnak ott játszani és fellépni. És én ott játszottam egy hétig egy előadást, egy saját monodrámát, amit csináltam, és
az előadás után ugye lementem meginni egy sört, nem iszak egyébként, és ugye az volt, hogy az emberek odajöttek hozzám, és azt mondták, és elkezdtek az előadásról beszélni, és nem feltétlenül az, hogy mennyire jó voltál, hanem azt, hogy de rossz voltál? Nem, hanem arról, hogy kíváncsiak, hogy hogyan született az ötlet, mi az előadás, hogy ezt nem értettük. Voltak kérdéseik, érted? És én még örültem, én akartam válaszolni ezekre. Nem mentünk bele abba, hogy dramaturgia, vagy szakkifejezések, vagy valami, csak ugye voltak megfogalmazódtak kérdések a közönségben, amiket meg akartak kérdezni dolgokat, meg akarták tudni, hogy akkor mi van. És nekem az jól esett, mert arról beszéltem. Akkor voltak egy diákok, 5 svéd diák, akadémista, megnézte az előadást. És odajöttek hozzám, bemutatkoztak, és beszélgettünk arról, hogy ők inkább Grotowski egy másfajta színház módszerben tanulnak, ami inkább a mozgás, inkább nem is tudom, hogyan ezt így elmagyarázni, mert nem is tudom pontosan annyira, mert mi ugye én nem igen sokat foglalkoztam. Láttam előadásokat ugye ebben a stílusban. Az Újvidéki Színházban az Anka Bradu rendezte Melyik előadás volt az? Ami a Grotowski alapokon ment. A Mizantrop. Köszönöm szépen. Igen. Na, és ugye az volt, hogy akkor mi jobban a Stanislavski módszer, ami ugye a belülről az érzelmek, hogy nem akarok most erről beszélni, mert ez unalmas lesz mindenkinek, meg nekem is. De hogy tényleg jó volt ezekről beszélgetni, és az emberek kérdezték. És azt éreztem mindig, hogy itt valami miatt félünk. Mi is, ugye a színészek is az van, hogy egy kicsit ugye nem kényelmes ez a kérdés. De Gabriella, nyugodtan mondd el a véleményedet. De nem értek egyet, hanem gondolkodok. Hogy Tehát vagy. Tehát vagyok. Igen. Nem kényelmes, hanem nem. De igazad van, keveset beszélünk róla. És aztán van olyan, hogy tehát rögtön előadás után nem igazán. Aztán aki marad, az aztán elkezd beszélgetni. Jó, de szerintem olyankor már nem vagyunk szomjasak, és olyankor már ugye a kisebb ugye, légkör van ott, és ugye onnantól kezdve már elindul a szakmai, vagy ugye szakmai kritika, vagy a beszélgetés, ami nem mindig, szerintem nem mindig alapul érveken. Jobban érzelmekkel, mert ismerjük egymást. Ugye Vajdaság kicsi, ugye mindenkit ismer, és én valójában mindig a nézőre voltam kíváncsi, arra, hogy a nézőnek ez tetszett, mert ugye kinek készítem az előadást? Elsősorban a nézőnek, hát néző nélkül akkor én otthon is bírok járni. Tehát azt hiányolod, hogy a nézőkkel beszélgessünk. Hogy igen. Ja. Hát egyfajta kommunikáció, mert nyilván mi kommunikálunk a színpadról, az előadással. Ugye az a lényege, az a célja egy előadásnak, hogy szóljon a közönségnek. De hát, valahogy azt érzem, hogy úgy egy irányba megy. Nem visszafelé. Nem tudom. Lehet, hogy... És ez az, amit én tapasztaltam, hogy ott ez egy picikét másképpen működik. És ugye észrevettem, még beszélek, használok ilyenek, hogy ő helyett. Ez az Angliából jött velem. Sok ember is mondta, hogy mit ömmöző, hagyd már abba. Nem szándékos, elnézést kérek, de majd próbálok odafigyelni erre, hogy ez... Na most majd maguk is odafigyel, lehet, hogy nem is vették észre. És most már majd számolj, lettek reckák. De hogy azért próbálok odafigyelni arra, hogy a nyelvet valamilyen szinten tisztán tartsam, amit megtanultam, hogy ahogyan beszéltem. Na, ezt kérdeztem tőled az előbb, csak nem érkeztünk befejezni. Ja, még elkezdtünk már beszélgetni kint. Kár, hogy lemaradtak arról a beszélgetésről. Az izgalmasabban kezdődött, mint ez, amit most már jó vagyunk. Hogy? Beszélsz-e valakivel magyarul? Milyen nyelven beszélsz általában? Vagy szerbül? Vagy hogy mit használsz legtöbbet? A kínait. Viccelek. Tehát... Anyukámmal magyarul beszélek. Anyukám legalább hetente 2-szer felhív, legalább. Ővele magyarul beszélek, akkor pár ismerőssel beszélem a szerb nyelvet, és mindenki mással angolul.
Tehát legtöbbet az angolt. Az angol. És elkezdtem álmodni angolul. No. De még mindig nem beszélem folyékonyan nyilván, de akkor is az álmomban is kézzel-lábban, meg ugye, amiben ugye, de beszélem az angolt. Ugye az van, hogy ha olyan emberrel álmodom, aki ottani, akit ott ismertem meg, akkor az angol nyelv a beszélő, még az álomban is. Érdekes, nem tudom, de ezek, és próbálok, és valaki kérdezte tegnap tőlem, hogy milyen nyelven gondolkodom, mikor beszélek angolul, és nincs idő lefordítani, mert én nagyon gyorsan beszélek, nekem arra nincs időm, hogy én azt levegőt vegyek, akkor majd lefordítom, nem, ami kijön. És néha az van, hogy nem tudom a szavakat mindegyiket, akkor csak elmismásolom. És ők ugye, és az van, hogy de ők rájönnek arra, hogy mit akarok mondani. Tudod, you know, I was, you know. És ők tudják, hogy mit akarok. És ezt még az önbizalmamat azért növeli. De így volt nekem a magyarral is kezdetekben. Voltunk Szebenben egy fesztiválon, nagyon érdekes volt, elfelejtettem magyarul beszélni. Hál' Istennek a fesztiválon a közönségben többnyire külföldi, vagy azt hiszem akkoriban horvát, román, meg más nemzetiségű, mert ilyen internacionális fesztivál volt Szebenben, Romániában, és mi akkor az akadémiának a másod-harmadéves diákjai voltunk, az osztálya, 9-en voltunk osztályban, a László Sándor tanár úrnak az osztálya, és a Balázs Áron asszisztens tanár. Elmentünk Szebenbe egy fesztiválra, színházi fesztiválra, ne kérdezzék hányban, mert nem tudom, és ugye hál' Istennek feliratos volt az előadásunk. És a Tartüfföt, Molière Tartüffét játszottuk, és fölállok, bocsánat, kicsit szerepelnem kell most. Ugye a végén én... Bocsánat. Na, ugye az van, hogy a színészek, az utolsó jelenet, nekem 5 percem volt a végén, hatalmas monológ, a lojális úr, és ugye az van, hogy a kollégáim a színpadon mindenfelé, és én bejövök, ugye autoritás, nagyon komoly arckifejezés, akkor ugye tudtam még ezt csinálni, főleg az akadémián, hogy és így mentem én is, elkezdtem mondani. Hát nem tudom a szöveget most, de ugye, és így... Akkor sem, köszönöm. És ugye így járkáltam körbe, és egyszer csak szakadás. Nem tudom, hogy mi történt, de én nekem az agyam így kikapcsolt. Rövid zárlat, és körülbelül így nézett ki, hogy nem, a dallam az ott volt, én nem hagytam abba, a szám mondta. Ugye az agyam az kikapcsolt, de a szám azt tudta, és én még gesztikuláltam is közben, és szegény asszisztens, a tanár úr, az Áron, próbálta a feliratot követni. És ugye a többi osztálytársam, akkor már kifáradt mindenki, ugye az előadás az 1 óra hossza, 1,5 óra hossza volt, ők addigra már kiszerepülték magukat, már ők befejezték, mire én jöttem ezzel, és mindenki már üt, és csak legyen már vége, már utána is megint bejön, és majd mondja. És akkor, mikor én elkezdtem halandzsálni magyarul, mindenki fölébredt. Hál' Istennek nem volt, ugye nem vártak végszót, majd a László Judit kolléginámnak azt hiszem neki volt, én adtam végszót, azt hiszem, és ő mondta, hogy jó, majd megoldom, ha amikor abba hagyja, akkor én majd megszólalok. és hogy megmaradt bennem, és ugye, hogy érdekesek ezek a dolgok, hogy nem is gondolunk, hogy az agy hogyan működik, vagy hogy hogyan a szöveg, mert néha ugye annyira ösztönösen jön az, hogy tudunk egy előadást, próbáljuk, és a testünk, meg az agyunk, meg a szánk, az pontosan tudja, hogy mit kell csinálnia, vagy hogyan legyen, mi van. És nem is kell gondolkodni azon már. És néha jön egy ilyen. Nekem ez az egyik legnagyobb félelmem, hogy mi van, hogyha egyszer zup. És egyszer meg is történt, én szerintem egy 10 évet öregettem akkor. Hát nézd rá, én 17 éves vagyok, és most... Igen, és most már nincs az a stressz, de az, hogy egyszer csak magadra hagy az agyad, de hát ezek szerint veled ez így...
Velem ez így meg is történt. És ugye most ugye még egy rémálom, és ezek tényleg rémálmok, és egyre gyakrabban álmodok ilyenekkel, és nyilván ez is azt mutatja, hogy a színház hiányzik, az Entai Kamaraszínház, mert a Kamaraszínházzal álmodtam párszor, és ez mostanában álmodtam azt, hogy beugrom egy előadásba valaki helyett, és olyan előadásba, ami nincs is az Entai Színházban, és olyan színész helyére, aki sose játszott itt. És én nem is tudom, hogy miről szól. Azt képzeljék el, hogy van egy előadás, és maguknak be kell ugraniuk, és ott állsz az akarásban, és mindjárt én jövök. De azt se tudom, mit kell csinálnom. És nagyon rossz. Nyilván rosszabb, amikor ezt álmodják. Ezt most így kényelembű. Neked volt olyanod? Hogy álmodtál olyat, hogy beugrasz? Sok. Nagyon sok volt. Álmodtam nem is olyan régen, én is egy hónappal ezelőtt, és kb. Ugyanezt. Én azt hiszem, hogy a Népszínházba kellett volna, hogy beugorjak valamibe álmomba, és kerestem a szövegkönyvet, összemosódott 2-3 előadás, és nem tudtam, hogy melyikbe kell, hogy beugorjak, de volt benne koreográfia is, és én elkezdtem csinálni, aztán rám szóltak, hogy de ez nem az, de amit ők csinálnak, azt én nem ismerem, és a szövegkönyv se volt meg, és fogalmam se volt, hogy mit kell csinálni, és nagyon-nagyon rossz élmény volt. Föl is ébredtem, és ennyi. Szóval, hogy nem, és én ezt nem szeretném. Nekem eszembe jutott még egy dolog, mert nekem volt egy hasonló szituáció, még egy. Lehet, hogy volt több, csak elfelejtettem őket, mert el akarom őket felejteni, ezek nem jók. Vizsgaelőadás Budapesten, voltunk ugye a 3. szemeszterben, az osztály kimegy Budapestre, és ott tanul, más tanárokkal ugye más képzést kapunk. Nagyon jó. Akkor ugye úgy jövünk haza, hogy tele vagyunk önbizalommal, így hordjuk a fejünket, mert mi Pestről jöttünk vissza, most tudunk mindent. Én is így éreztem magam, és én nem tudok énekelni. Ezt nyilván, akik már láttak egy pár előadást, nyilván tudják. Ha akarják, énekelhetek valamit aztán. Mert szeretek énekelni, de nem tudok sajnos, de nem nagyon érdekel. De mindegy. Ugye is az volt, hogy Budapesten zene vizsga, mindenki választott egy dalt, musicalből, bármiből, és ugye ezt elő kellett adni. És nagyon jó korrepetitor és jó zenetanárnőm volt Kelemen Emese. Köszönöm, az. Kármán Emese, meg Peti Herman Péter volt a korrepetitor. Nagyon, nagyon jó csapat volt, és ők valamilyen csoda folytán kihozták belőlem, hogy el tudtam énekelni a Repterje dalát a Hegedűs a háztetőből, Ha én gazdag lennék. És nem volt az jó, de a hangok ott voltak, nem volt fals. És ugye Pesten lement a vizsga, el is énekeltem, jöttünk Újvidékre, ugye bemutatjuk a mesterségvizsgát, az éneket, mindent, amit ott csináltunk az újvidéki közönségnek, meg a tanároknak is, ugye? Hát mondom, majd a Rutonics mindjárt megmutatja az újvidékieknek, meg mindenkinek, hogy hova fejlődtem, ugye? És hát kiálltam. Én a Jucát, a László Judit kolléginámat egy zongora mögé bújtattam, és mondtam, hogy ha falsolok, ha lent vagyok, akkor mutass, hogy főfelé. A Lőrinc Timi kolléginám az meg egy pult mögött a kisteremben, az Újvidéki Színház kistermében, ő egy másik sarokban volt, ő majd mutogatja, hogy ha lefelé kell mennem, ha mélyebben. És akkor ugye mondom, jó. Kiálltam, mondom, majd én mindjárt ezt eléneklem, de anyukám is ott volt, meg a szüleim, meg ugye a rokonság, meg az támogató közönség, meg az összes Újvidéki Színház színésze. És elkezdtem én énekelni, ment is az 1-3 másodpercig, és én elfelejtettem a szöveget. Én ezt láttam. Te azt láttad? Te. Én azt hittem, hogy ríba pakadok ott, de anyukámra ránéztem, és mondta, anyu, vigyél haza, anyu! Nem mondtam, de gondoltam. Én a szemeim, én meg voltam rémülve. Én nem kívánom senkinek ezt az érzést, és ugye az volt bennem, hogy Uramisten, én süllyedjek el, ez nem történhet. Most is rosszul érzem magamat, ja, jó van, mindegy, visszajött minden. És ugye, de most, hogy ott volt, nem hagytam abba, most se,
hanem megy a zene, én meg valami még és a közönség annyira aranyos volt, annyira szurkolóistám, éreztem a szeretetet, és ez még rosszabbul esett, mert azt láttam, hogy ők gyere Ruton, így bírod és ott vannak, és már azt éreztem, hogy följönnek a színpadra, és majd velem együtt, hogy elénekeljük ezt valahogy. És elkezdtek tapsolni ritmusra, és én meg így ott voltam, és így. És akkor ott volt a zongorista Peti, de most, ha itt van, és akkor oda mentem, mondom, hát ha látom, hogy hol tartunk, mert nem tudom, hogy hol tart. És oda nézek, ő Peti zavarban van, nézem, ő is mosolyog, vidámak vagyunk, nagyon vidám mindenki, és ott vagyunk, és ő zongorázik, és így rám néz, és én nézem a kottát, és így, hát én nem tudom a kottát olvasni, hát nem tudom, hogy hol vagyunk. Mindegy, akkor ugye kicsit tönkrementem, akkor mondom, hát ha ez a refrén, én akkor valahol beugrottam, és én akkor elkezdtem nyomni, ő profi volt, ő követett. Ő odaugrott, ahol én ugrottam, valahogy ez lement, de akkor már egy hang se volt sehol, akkor már ez nem is azon a nóta volt. Ő szegénykém jazzbe próbált valamit, és a közönség azt hitte, hogy ugye két vélemény volt, az egyik az volt, később ugye visszahallottam, az egyik az volt, hogy a zongorista elcseszte, mert valahogy én úgy játszottam ezt el, hogy ők azt hitték, hogy az volt. A másik, amit hallottam, hogy de jó megrendeztétek ezt a jelenetet, tudod, hogy nem tud énekelni, és akkor csináltak ebből egy paródiát. Na egyik se volt. Én kimentem, én rítam. De szó szerint. Én úgy tönkrementem, én annyira csalódott voltam, és akkor a nagyabonyi emelsek kolléginám nagyon támogatóan odajött hozzám, és azt mondta, hogy Ruton, itt szedd össze magad, most én jövök. Mert én benne voltam a koreográfiájában. Úgyhogy ez ugye néha ugye a takarás mögött érdekes dolgok történnek. Úgyhogy én összeszedtem magam akkor, vannak képek, látszik, hogy pirosak a szemeim, meg azért a rítam arról a vizsgáról, de ugye beleillett abba, ott már minden beleillett. De én aztán egy hétig nem jártam sehova. Én nagyon... De hogyha ez nem történt volna meg, akkor mit meséltem volna mám? És azóta nem énekelsz? Dehogy nem. Énekelsz? Én utána követett ez az ének történet, mert valahogy úgy kaptam szerepeket, hogy én amikor jön egy rendező, aki nem ismer, én úgy mutatkozok be, hogy azt mondom, hogy Rutonics Róbert, nem tudok énekelni. És akkor énekelek is valamit, boci, boci, tarka, na kb. Ez. És akkor tudják, hogy ezt sem tudom elénekelni, hogy akkor semmit nekem ne adjanak olyat, ami esetleg igényli az éneklés, vagy a hangomat. Más tudok csinálni, azért jó vagyok másba. Gondolom én, nem biztos. Na mindegy. Ugye az volt, hogy nem, én kaptam dalokat. A Szigetkékbe kaptam dalt a Tanya Színházba, a Nagypál Gábor rendezte az Ia Profétát 2013-ba, és ott kaptam egy 6 nótát, amit én vittem. És én kellett, hogy elkezdjem, ugye megadom a kezdőhangot, és énekelek. És Gabriela szegény, ő azért ott voltál, jött mögöttem, és a Hajdú Tamás színész, a szabadkai színész, Berta Csongor, ki volt ott még velünk? Zoli. Dévai Zoli? Dévai Zoli. Igen. A Dévai Zoltán, az igazgató úr. Velünk volt, és ők ugye jöttek utánam, és együtt kellett énekelni ezt a dalt, több dal volt, és ők összebújtak, és így próbálták megtalálni az igazit, hogy én ne húzzam őket el, és ők nyomták a nótát, ahogy kell. Én meg, mint a sakál, én üvöltöttem fals, úgy, én nekem nincs azzal bajom, hát én énekelni fogok, nekem az jól hangzik egyébként, én nem tudom, hogy soha nem vettem fel magam visszahallgatni, mert amikor én énekelek, akkor nekem az mindig jó. Jó hangzik. Mondd, aztán énekelj, valamit is fölvesz. Jó. Jó. De én erre nem emlékszek, hogy említetted, hogy ott ugye
mi ott hátul énekelgetünk. Hogy ti mindig elbújtatok az utánfutó mögé, és akkor ott próbáltatok a hangot belőni, és hogy azért jó hang legyen, és ti énekeltetek, és mondta a rendező, hogy őt hagyjátok, ő csinálja az evét. És úgy sajnáltam őket, mert azért nem egyszerű az, hogy ha van egy valaki, aki falsol, és elhúzza a többieket, és akkor még ugye hát én feltételezem, hogy nekem könnyű az éneklés, de feltételezem, hogy nektek nehéz. Ennek ellenére, amikor csináltuk az Igen című előadást, igen, ami egy ilyen off-produkció igen, ott volt. Ráraktál egy szallagot a számra. Mert nem akartál énekelni. Azt mondtad, hogy ha jót akarok mindenkinek, akkor te nem vagy hajlandó énekelni. Igen, és ezért mondtam azt, hogy minden rendezőnek el is mondom, mert én azt gondolom, hogy megspórolok energiát és időt embereknek azzal, hogyha találunk egy más megoldást, vagy akkor ne engem használjatok arra a darabra, mert azt hallottam sokszor, hogy olyan nincs, hogy nem tud énekelni. Mindenki tud, majd mindjárt megtanítjuk. És akkor ugye elkezdik türelmesen, és aztán az a türelem elfogy. És utána... Én rám nézel? Nem csak rád. Az én türelmem végtelen. Jaj, a Gabriellával nagyon szeretek dolgozni, dolgoztunk már párszor, és mindig, kb. Hasonló hullámhosszon vagyunk, különböző dolgokat, különbözően látjuk a dolgokat, de valahogy ugyanazt másképpen egy picit. Azért, mert mi a Tanyaszínházat is együtt kezdtük, csak éppen máshol tartottunk az életünkben, és nagyon sok közös dolog van, amit együtt csináltunk, először tapasztaltunk dolgokat, de úgyhogy hogy érdekes, hogy mennyire más az emlék arról ugyanarról a dologról. És arról szeretnénk beszélni, hogy... Hogy ordítottál rám? Nem? Ja, nem? Jó. Beszéljünk erről, jó? Hát akkor beszéljünk erről. Nem, én azt akartam mondani, hogy mennyire jó volt a folyamat. De egyébként minden folyamatban vannak ugye feszültségek. Ha nem lenne, akkor valami baj van szerintem. Ha minden annyira simán menne, akkor szerintem valaki nem csinálja a munkáját. Mert nem igaz az, hogy meg kell szenvedni minden munkáért, de azt se gondolom, hogy így megy mindenkinek minden. És hogy azért, hogyha az első körre elfogadjuk azt, ami jó, én azt gondolom, próbáljuk meg, lehet, hogy a második körre még jobb lesz. És jó, de az amikor... Jó, tudom, én azt hittem, hogy ezzel akarsz valamit, de ez egy jó, speciális helyzet az egy speciális helyzet volt, de már elkezdtük, akkor megosztom magukkal cenzúrázva azt a jelenetet. Mert hogy ez itt történt. Az itt történt, Zentán. Ugye én az egérfogú előadást próbáltam Káló Béla rendezésében, Agatha Christie egérfogú előadás, és közben Beográdban egy filmet forgattam, a Tálog, Misko Milojevic rendezésében, az RTS-nek volt a Tálog film, Belgrádban. És úgy volt, hogy próbáltam az Zentán a színházban, elmentem Beográdba éjszakai forgatásra, egész éjszaka forgattunk, hazajöttem Zentára 10 órára próbálni egérfogót, és 10-től 2-ig próbáltuk az egérfogót, lepakoltuk, lebontottuk a színpadot, jöttek a Gabiék Újvidékről, és állítottuk a díszletet, próbáltunk, és este 7:30-tól játszottuk az Igen című előadást Szerenkovics Gabriella rendezésében. És hát ugye nem aludtam, meg stresszes volt, nem kifogás, de hát azért nem volt annyi türelmem nekem se akkor, és volt egy monológom abban az előadásban, József Attila, Szabad gondolatok. Szabad ötletek jegyzékéből igen, részlet. És úgy elmondtam azt a monológot akkor, mint soha. Mert volt benne egy olyan rész, hogy minden nő dögöljön meg, és a Gabriel állandóan néztem.
És ez így volt, hogy üvöl, és én csak azon gondolkoztam, hogy vajon mi a baj? Mert nem emlékszek a gyújtópontra, hogy mitől, valami ott előtte feszkul lehetett, de hogy mi történt abban a pillanatban, csak azt láttam, hogy szegény, tiszta, ideges, és rám haragszik. De mit csináltam? De biztos csináltam valamit, de nem... Akkor se tudtam, meg most se tudom, hogy tulajdonképpen mi volt a legnagyobb baj, hogy... Én sem tudom, én azt elfelejtettem, és föl se hoztam már most, ugye, mert van az a nóta, csak a szépre emlékezem. És ezt néha meghallgat... Ez is szép. Úgyhogy, ilyen ritka. Jó, hát persze, vannak. De ami a legszebb ebben, hogy ugye megosztottuk most ezt a nem annyira szép pillanatot, de hogy az ember tudja tenni magát ezeken is továbbra is jó barát, és tud dolgozni közösen ilyeneknek ellenére is, nem? De, sőt, és hogy nincs sérelem, vagy nem az van, hogy akkor, hogy lehet, hogy van? Nem? Nincs? Jó. Már úgy főhoztad. Azért már nekem ez így vicces emlékként maradt meg. Én szégyellem magam miatt, de hát jó, van vicces. Látod? Éppen gondolkodtam, hogy kérdés, én most elfelejtettem a kérdést. Majd én kérdezek. Mi ez a pulóver dolog? A Facebookon megjelent ugye képek, vagy videó, vagy valami ilyesmi, hogy te készítesz pulóvert valamiből. Ez most nagyon hosszú lesz. Azt tudom, hogy sok mindenhöz értesz, ez az egyik, amit... Igen. Ez nagyon hosszú lesz. Ugye magukra fölkészültek, ez 6 óra hosszás lesz. Ugye ezt mondták maguknak. Én nem viccelek, ez miért nevetsz? Nem. Úgyhogy ha valakinek ki kell menni WC-re, nyugodtan aztán visszajöhet, ez 6 óra hosszás lesz. Jó, hát akkor elkezdem. Ugye az van, hogy történt a Covid. Az egész világban történt a Covid, ezt nem kell bemutatnom, hogy mi a Covid, ugye? Tudjuk, hogy nem a legjobb időszaka a világnak. Az a 2 év, én még mindig várom, hogy valaki azt visszaadja. És ugye akkor az volt, hogy én próbálkoztam lefoglalni magamat. Ugye hát kint az ember az idegenbe, és akkor egyedül, és elolvastam mindent, amit el akartam olvasni nagyjából, meg már mindenre időm volt, úgyhogy akkor mondom, hogy valamit kéne csinálni. És akkor néztem, hogy mondom, mivel foglaljam le magam, és akkor mondom, lehet, hogy videójátékot kéne játszani, és akkor mondtam, hogy nem, az nem jó ötlet, mert én nagyon könnyen rá tudok ezekre kapni. És akkor beszippant ez a virtuális világ, és egyszerűen azért, hogy úgy érezzem, hogy valamit elértem, hogy valamilyen lépek szinteket, ugye, ha nem is valódikat, mert de a játékban egyik szint, másik szint, az ember úgy érzi, hogy hát én fejlődök, és még szórakoztató is, és akkor egyszerűen megszűnik a világ körülötted, és benne vagy egy videójátékban. Én ezt így élem meg. De közben mondom, de mit játszak? Ha játszanék is valamit, akkor mit? És akkor ugye van egy Witcher játék, az van egy sorozat is, meg egy film, és abban van 3 boszorkány, amely emberi hajból szőtt egy fali szőnyeget, és azon keresztül kommunikál a halandó emberekkel. És akkor én mondom, hogy vajon lehet-e emberi hajból szőnyeget csinálni? Lehet. Csináltam. Elmentem a fodrászszalomba többe, és elkértem a hajakat. Tudom, hogy furán fog hangozni, de higgyék el, normális vagyok valamennyire. És és elkezdtem ezzel foglalkozni, megszőttem, megcsináltam is, és így ugye hát egy olyan anyag, egy művészi alkotást csináltam, ami újrahasznosított anyagból van, és van Csak neki. haj? Csak haj. Annyi, ugye nincs szövőgépem, úgyhogy egy székre... Már ilyen hosszú hajakat szereztél? Nem, ami volt. Ugye kiválogattam a különböző színeket, és akkor ugye fogtam a hajat, a kutya fésűvel így kikeféltem, kaptam egy puffot, és akkor azt így fonogatod. Uh-huh. Na, és akkor ebből jött, utána rájöttem, hogy jó, nem, ezt kipróbáltam, arra voltam csak kíváncsi, hogy ez egy kísérlet volt, hogy ezt lehet-e. Rájöttem, hogy lehet, pipa, félretettem, nem csinálom ezt többet.
És akkor így jött a gyapjú, nyilván, hát valami akkor, és akkor a gyapjút szereztem egy farmról, mindenest, ugye még nyers, csak le van nyírva, ugye birkáról, abban még benne van a kakapis, ilyen minden, és akkor azt, és én mindegyik folyamatát, ugye hát megmosom, megszárítom, ki kell félem, és akkor vettem rokkát. És akkor úgy érzem magam, mint a Csipke Rózsika. Otthon mén a nóta, vagy nézek egy filmet, és így fonok. És akkor ugye, akkor elmegyek sétálni az erdőbe, és most kísérletezek azzal, hogy milyen festékeket lehet kapni különböző növényekből. Mert azt próbálom csinálni, nem, hogy mindent, ami a környezetben van, hogyan lehet azt felhasználni ahhoz, hogy egy ruhaanyag, vagy bármi használati tárgyat készítsek. És akkor ugye, hát ez nem egy rövid folyamat, azért tart. Nekem 6 hónapig tartott, mire mindent megcsináltam, és akkor kötöttem egy pulcsit. Nem hoztam el, de majd legközelebb. De a Facebookon, Rutonyi Róbert, fönt van a Facebookon. Lehet lájkolni, osztogatni ér, és ott van az egész folyamat. Rutonyi Róbert, az Instagramon is ott fönt vagyok, Rutonyi Róbert. Befejezted az önreklámozást? Nem vagyok kapcsolatban. Bocsánat, telefonszám. Jó, tehát te egy nagyon kreatív ember vagy, ezt én tudom rólad, biztos, hogy sokan tudják. Nagyon sok mindent egyedül megtanultál. Elkészíteni, megcsinálni, mit tudom én, például ez a hajas. Köszönet a YouTube-nak. Köszönet a YouTube-nak. Azt tudom, hogy tudsz, hogy hívják azt a tésztát, amit... Rétes tésztát is készítesz, annak szemtanúja is voltam, és ezt így veszed a fáradtságot, ugye, akkor is, ha dolgozol, ha nem, és képes vagy kevesebbet aludni, hogy ezeket így... Azért, mert nekem ezek fontosak. Valahogy nekem ezek a dolgok örömöt szereznek. Én szeretem, én nem vásárolok bóti kenyeret. Kovászból, házi készített kovászból gyúrom a házi kenyeret. És annak más íze van. Ugye, meg másképpen állok azokhoz a dolgokhoz, amelyeket én készítettem. Nagyobb az értékük. Nem szebbek, nem jobbak, nem azt mondom, hanem más. Az enyém. Igen. De nyilván én ugye arról is beszélünk, hogy ugye az idő, amit az ember rászán, és ugye te neked másra megy el az időd. Mert a te életedet ugye azért meghatározzák más dolgok, amiről én szeretnék hallani, hogy a te életedben te hogyan tudod a te idődet beosztani úgy, hogy ugye nem csak magadra kell, hogy gondoljál, meg nem csak, és mégis nagyon aktívan a színpadon ott vagy, és az élet, hogyan tudod ezt így egyensúlyban tartani? Mert én nekem ugye nincsen... Adacnyákot. nekem ugye én szabad vagyok olyan szinten, hogy az én időm az ilyenekre megy rá, mert nyilván, hogyha lenne egy családom, akkor én nekem lehet, hogy nem lenne időm szőni, mert rokkázni. Érted? Már csak nem. Úgyhogy kíváncsi vagyok arra, hogy te hogyan balanszírozod az életed, neked hogy fér bele minden. Mert én sokszor azt érzem, és szerintem, hogyha most ezt a kérdést föltenném a nézőknek, hogy a 24 óra már nem elég dolgokra. És én nem tudom, hogy régen azért, mert fiatalabbak voltunk, több idő volt mindenre, vagy csak a föld forog gyorsabban. Na, Gabriela, tessék. Ja, kösz, jó. Több. Egyrészt minden gyorsabb, másrészt sokkal több mindent akarunk csinálni szerintem, mindannyian, vagy nem tudom, aki akar valamit. Tehát, hogy egyre több minden érdekel, egyre több mindent lehet csinálni. Én személy szerint nem tudom beosztani, vagyis hogy igyekszek, muszáj, hogy beosszam az időmet valahogy, de hát valami kimarad. Sok mindenről le kell mondani, vagy átrakódik, vagy lopkodom a pillanatokat, hogy most ezt meg tudom csinálni, ja most ezt elolvasom, ja most ezt De
De nem is lehetetlen. Nyilván tehát hogy amikor az embernek gyereke lesz, családja lesz, akkor egy picit áttevődnek a fontossági sorrenden más van elől. Hát vannak olyan napok, amiket sírva csinálok végig, de nem azért, mert annyira szörnyű és annyira nehéz, nyilván nehéz, de hogy meg szeretném csinálni. Mondjuk szeretem jól megadni a módját mindennek. Ez az én problémám, hogy én nem szeretek így, jó, ezt letudtam, futva ettem valamit, nem tudom, én ezt félig megcsináltam, hanem úgy szeretem elkezdeni, befejezni, és azt nyugalomba. Mert egyébként is zaj van a fejemben folyamatosan. Tehát ahhoz, hogy én tudjak koncentrálni, nekem így fókuszálnom kell. Például én bemutatók után ezért nem tudok nagyon beszélgetni emberekkel, mert így én hallom a zajokat, mindenki beszél, és nekem kell egy bizonyos idő, vagy egy kis nyugalom, hogy vagy 3 emberre szűküljön, vagy 6-ra, még az is oké, hogy tudjak beszélni. Mert szívesen hallgatok másokat, szívesen, és minden érdekel, és fókuszálok, és mindent hallok, és nem tudok megszólalni, mert ami kijön a számon, az ilyen teljesen, úgy érzem, hogy ilyen nem is én beszélek, nem is a szám beszél, teljesen fölösleges, hanem inkább úgy szívom magamba az információkat, és hogyha van egy kicsit lecsillapodunk, akkor már tudok beszélni. De ez az időbeosztás, ezt meg kellett tanulni. Azt kell, hogy de lehet? Mert én nekem még mindig nem sikerült. Én valahogy, és mindig ugye bennem van az, hogy családos vagy gyerekes emberek hogyan? Mert hogy én egyszerűen mondom, én nekem csak magammal foglalkozok, hogy magammal törődöm, meg nem úgy van, könnyebb lenne, gondolom én. És azt mondom, hogy ha itt most lenne egy feleség, vagy egy gyerek, vagy 2, 3, akkor hogy? Mikor? Megtanulod idővel. És kell hozzá idő, és akkor is fölborul. Lehet, hogy akkor meg megtanulja az ember a fölborultat gyorsan, hogy ha ebben az esetben, akkor van ez meg ez az opció, ha ez van, akkor van az meg az opció, és ha nincs semmi, akkor úgy, ahogy történik, inkább ezt a helyzetet elfogadni. És akkor ebben... Mert ugye érdekes, amit mondtál, hogy ugye kell ez a kikapcsolódás. Ugye, mert ugye ott vannak az zajok a fejedben, meg hogy az előadás kapcsán, mert ugye állandóan kattog, meg hogyha színészként, vagy alkotó emberként ugye az agyunkat használjuk többnyire, és állandóan kattog. És ugye én nekem is érdekes, hogy a kötés például, meg a szövé, a fonás, azok valójában meditációként szolgálnak, yeah. Mert kikapcsol az agyam. Másképpen nem tudom. Én nem tudok egy helyben én se tudok, ez is közös. Nem tudok egy helyben maradni, és állandóan mozognom kell. Hát ezért álltam föl 3-szor kvázi mutatni valamit, de nem föl kellett állnom. És ugye az van, hogy pont az, hogy az agyamat valahogy ki kell kapcsolni, de nem bírom úgy kikapcsolni, mint a normális ember, hogy akkor meditálok, vagy nem tudom. Voltunk, ez is egy érdekes dolog, hogy voltam egy ilyen csontkovács, meditációs valami szöszön, Sopronba. És a bácsika rámaggatott ilyen nyavajákat, ezek ilyen, hát nem tudom szakkifejezve mi az. Köpöly? Az, ami nem. Ez ilyen drótok? Drótok. Ez ilyen rá van ragasztva, és akkor megy a drót. És akkor valami áramokat, mágneseket így pöcögtet belé. Zem, ilyenek. És ugye, de hogy egy kényelmes széken ültem, az is vibrált, és akkor ugye így lefektetett, akkor kaptam ilyen fülhallgatókat, teljesen kiblokkol minden. Szóval megszűnik a hang, megszűnik az összes érzékedet elveszik tőled, és az van, hogy akkor egy teljes alfai nyugalomba kerül az ember, és az agy ilyenkor tud pihenni. Na most, bácsi megpróbálta velem is, ugye rámaggatta, addig még jó volt minden. Rátette a fülemre ezt a nyavaját, ilyen zim, ilyeneket hallottam. És egyszer csak rákerült a szememre, és egy ilyen szemfedő, ami ugyanúgy így ilyen, kezdtem színeket látni, mert az így pöcögtette a szemhéjamat. És azt hiszem, hogy 3 perc sem volt, és ez kéne egy ilyen 20 perces valami legyen,
Én lecsapáltam minden, én nem bírtam. És rájöttem arra, hogy nekem szükségem van arra, hogy a körülöttem lévő világról tudomásom legyen állandóan, mert nem érzem magam biztonságban. És ez lehet, hogy mélyebb pszichológiai dolog. Valaki pszichológus? Élsz a saját fejedben, de egyedül maradni? Nem tudom, de lehet, hogy szakemberrel kéne beszélgetni, mert valaki szakember itt, aki esetleg ingyen vagy. Te még soha nem voltál pszichológus? Nem is fogok elmenni. Nem is fogok elmenni, nem voltam. Azért, mert én azt gondolom, hogy nem, lehet, hogy tényleg van valaki itt, aki én nem akarok megsérteni senkit. Úgyhogy... Nem hiszem benne. Azt gondolom, hogy az is egy szakma, és hogy én nekem vannak barátaim, akik ingyen meghallgatnak engem, és én nekik elmondom, ami nekem szükségem van, és akkor te most nekem azt mondtad, hogy ugye nekem van egy elméleted, és nekem ez többet segít, hogy a barátaimmal megosztom azokat a dolgokat, mert azt gondolom, hogy kölcsönös, és azt gondolom, hogy te jobban ismersz engem, mint egy ember, akihez beülök, és kifizetem és ő néz az óráját, hogy mikor lesz vége ennek a szeánsznak. Lehet, hogy tévedek. Én soha nem mondtam semmit, én nem mondtam az embereknek, hogy ne menjél. Ha valakinek valami segít, akkor nyugodtan. Van egy ismerősöm, aki jósokhoz jár, meg mágiákat szedett le, meg ilyenek. Soha nem nevettem ki, meg soha nem mondtam el azt, hogy szerintem hogy én mit gondolok erről, most se fogom elmondani, mit gondolok erről, de ő neki segít, és ez a lényeg. És ezt gondolom, hogy a pszichiáter valakinek segít, ez a lényeg. Nekem nekem ez is egy terápia most. Tényleg az. Hát kiadok magamból mindent, majd ti meg szívjátok. Ti hazaviszitek ezt, és akkor majd próbáljátok fölemészteni a sok mindent, amit én elmondtam itt. De hogy tényleg én nem voltam, és nem is tervezek. Nem mondom, hogy nem megyek el soha, de nem tervezek. Lehet, hogy attól is félek, hogy mit fog... Én ezért nem megyek orvoshoz sem. Én nem voltam orvosnál, lekopogom. Ez fából van? Mindegy. Beszélgettünk a boszorkányságról, meg a jósokról, és most én fogok itt akkor szerintem rájöttek, hogy én melyik oldalon vagyok. Na. Ja, na, minden. Orvosnál. Köszönöm. Kell valaki, én visszatesz, mert én néha elkalandozok, ez is egy másik dolog, el tudok kalandozni. Köszi, Gabi. Ugye az van, hogy nem voltam orvosnál, amióta kint vagyok Londonban. Én azt sem tudom, hogy hova kéne mennem, ha kéne orvoshoz mennem, ha ne adj Isten valami bajom lenne. Azért, mert én azt gondolom, ha elmennék, találnának valamit. Biztos. Ha más nem mondaná, így át több vizet, vagy almát. Nekem nem mondja meg senki, mit csináljak. Tehát tényleg. De az előbb nem válaszoltál arra a kérdésre. Lehet nem akartam. Nem baj, megpróbálom még egyszer. Mit csinálsz most? Tehát, hogy volt most szabaduló szoba. Igen. Értem. Érted a kérdést, csak kerülgeted. Azért, mert ugye... De nem muszáj, vagy hogy egyáltalán... Azért, mert azt érzem, hogy nem lesz érdekes, elkezdem, nem tudom. Hosszabb lesz, mint érdekes. Szabaduló szobák. Tudják, mi a szabaduló szoba? Szuper. Aki nem tudja, az egy... Annyira nehéz nekem ugye ezt úgy megfogalmazni, hogy egy mondatban egy játék valójában, ahol egy díszletben lévő mesék, van egy történet, és egy csoport ember be van zárva egy szobába, vagy kettőbe, és egy órán belül ki kell szabadulniuk úgy, hogy különböző rejtvényeket fejtenek, vagy keresnek kulcsokat. És ugye nagyon izgalmas. Tényleg én addig nem találkoztam ezzel, most hallom, Szerbiában is egyre több ilyen van. Nagyon kreatív, nagyon izgalmas, teljesen másfajta. Úgy képzeljék el, hogy egy díszletben, mint hogy van két szoba, és akkor azt mondjuk, hogy az én cégemnek, akinek én dolgozom, van egy olyan szobájuk, hogy a hentes. És úgy van berendezve, hogy belépünk, mint hogyha egy régi pincében lennénk, és ott vannak a tárgyak, a kellékek. Közben van egy monológ, vannak színészek, és van egy dramaturgiája az egésznek, és ugye az van, hogy mi, ahogyan az idő múlik, ugye érezzük a feszültséget, hogy az idő az telik, és ki kell szabadulni, mert a hentes visszajön és megöl bennünket.
ezek többnyire horror játékok, és ugye, és közben akkor nézzük meg, ezen van egy 6-os szám, ezen van egy 4-es szám, ezen van egy 3-as szám, akkor ez a legnagyobb, ez a legkisebb, akkor 3, 6, 4 van-e 3 jegyű lakat. Akkor nyissuk ki, és akkor így megyünk lépésről lépésre, és kiszabadulunk. Na ez röviden a szabaduló szoba. Ha bővebben valakit érdekel, aztán meg kint én elmesélek, beszélek erről. És ugye én színészként kaptam munkát ennél a Szabaduló Szoba cégnél, mint hentes. Dolgom az volt, hogy így véres köténnyel, meg nem tudom, így ijeszgessem az embereket. Akik éppen ott kapargassam a falat, akkor improvizáljak. Van egy monológ, 2 monológom volt, és többi az improvizáció, mert valójában a partnerem azok, akik játszanak. A közönség. És ugye valójában a közönség is szóval nem közönség, mint a klasszikus értelembe vett közönség, hogy kívülálló is nézi, hanem részt vesz aktívan, és közben én arra reagálok, ahogyan a közönség reagál. Egy ilyen játék. És nagyon izgalmas volt, ez nekem teljesen új tapasztalat volt számomra, ilyet nem tapasztaltam. És azt tudni kell, hogy Angliában nagyon sok minden immerszívnek hívnak, ami magyarul azt jelenti, hogy magával ragadó. És ezek az immerszív, lehet, hogy nem is jól mondom, de jól mondom, immerszív escape rooms, azok ilyen magával ragadó élmény, és azt próbálják csinálni, hogy magyarul ez azt jelenti, hogy fogják a klasszikus színházat, és ráerőszakolják akármire. Azt mondjuk, hogy van ilyen minigolf, jó, szuper, 6 színész, akkor ti vagytok a nem tudom micsodák, játszok az Alice a Csodaországba. És ottan golfozol, és közben találkozol a szívkirálynővel, a bolond kalapossal, meg a nem tudom mivel. Akkor vannak ilyen vacsorák, hogy azt mondjuk, hogy elmegyünk a kis hableány vacsorára, és akkor az egész úgy néz ki, mintha a under the sea, alatta lennénk, és ottan akvárium, meg halacska, és még eszed a levesedet, addig éppen valaki bejön és énekel, meg táncol így. És ugye, mert ugye az embereknek több kell ma már, nem elég csak a színház, valamilyen, ugye show business. És akkor ugye próbáljuk ezeket. Nincs itten sztanyi, nincs ebben mélység. Ez csak, hogy minél jobban ilyen, a szabaduló szobában horror, és akkor, hogyha sikítoznak, akkor jól csinálod. Ha nem sikítoznak, akkor valami baj van. Akkor volume. És így. És oda kerültem ugye színészként, és megtetszett nekik, amit én csináltam, mert ugye nekem voltak ötleteim még más dolgokban is, hogy akkor én megcsináltam a saját jelmezemet, mert nem tetszett, amit ők adtak nekem. És nekik is tetszett az a jelmez. És akkor így megismerkedtünk, ugye, hogy ők látták, hogy én csinálok dolgokat, hogy azért kreatív vagyok, meg hogy értek ehhez, ahhoz, és hát köszönhetően a színháznak, ugye, hogy azért eltanultam egy mást az akadémián is, ugye volt nekünk díszlet, jelmezter, meg minden. És akkor, és most ott tartok, hogy már nem játszok, nem ijesztgetem az embereket, de tervezem a szobákat. Ugye ki kell találnom azt, hogy pontosan milyen a történet, akkor azt mondom, hogy jó, akkor lesz ez a témája az lesz, hogy az erdei kunyhó. Az erdei kunyhó. Akkor mi a történet, kik a szereplők, kik azok, akik jönnek játszani, akkor meg kell írnom az egész történetet, és akkor ehhez kitalálom a díszletet, a kellékeket, meg akkor a rejtvényeket, hol van a kulcs, mi a lépés, lépésről lépésre kell felépíteni, hogy mi a vége, azon az ajtón kimennek. Hogy mennek ki azon az ajtón? Hát kell egy kód. Hogy kapom meg és akkor így visszafelé fölépül. Nagyon izgalmas, tudom, hogy én ezt nem tudom úgy elmesélni, hogy ez izgalmas legyen, de higgyék el, nagyon izgalmas. És most dizájnnal foglalkozok, szóval próbálom tervezni ezeket, úgyhogy hogy akkor én meghatározom azt, hogy kunyhó, akkor milyen a kunyhó? Hogy néz ki? Fából van? Fémből? Rozsdás? Nem rozsdás? És akkor ugye díszletet, de nem egyedül vagyok, van egy nagyon jó támogató csapatom, és akkor együtt egymást inspiráljuk, és ez egész egy kreatív, nagyon kreatív folyamat, amikor azt érzem, hogy akkor megint egy valaminek a része vagyok, amikor teremtünk valamit.
Pont. Ezzel foglalkozok. Mennyit dolgozol egy nap? Igen. Van egy ilyen mércéd? Vagy... Nincs munkaidőm, ezt szeretem. Én szeretek aludni. Ezt ugye el kell mondanom, és nem vagyok koránkelő. Nem lusta, de nem szeretek korán kelni. Nekem a 8-9 óra az ideális. És ugye az van, hogy a napi 8 órát ledolgozom, ugye megvan a heti 40 órát, ez van a szerződésemben, hogy ezt le kellene dolgoznom. De mivel tudjuk, hogy ez nem úgy működik, most én határidőre május 18-ra 2 szobának késznek kell lennie. Én most is dolgozom, csak éppen nem ott, de hogy innen próbálok szervezni, meg intézni dolgokat, és akkor én magamnak beosztom azt, hogy késznek kell lennie addigra. És körülbelül, hogyha napi 8 órát dolgoznék aktívan, akkor az meg is lenne, mert ugye azért vannak, én nem tudok csempézni, vagy nem tudok építeni dolgokat. Ugye van egy vízszerelő, vagy van egy elektronikus, vagy bácsi, én neki azt mondom, ide szeretnék egy lámpát, ide kéne egy mécses, de ez a mécses így pislákuljon, mert én nem tudom azt megcsinálni, de tudom azt, hogy látom, hogy akarom, hogy legyen, akkor picit, akkor ugye effektek is vannak, füstgép, hógép, ventilátor, fúj minden, ugye hát olyan, mintha tényleg benne lennél abba, és akkor hang, fény, nekünk van hangtechnikus, fénytechnikus, füstember, aki ja, füstgépkezelő, lehet, hogy ez így pontosabb. De hogy egy nagy csapat, egy igazi színházként működik, és, de hogy más, nem egy klasszikus drámát fogunk, és akkor, de lehetne, az izgalmas lenne, mert egy klasszikus drámába a néző például bele tud nézni a Arkagyina, az éjjeli szekrényébe Csehov Sirály, ugye? Jó mondom. Csak úgy, ja. Csak azért tudom, mert éppen próbálják Zentána, nem azért, mert ennyire művelt vagyok, mindegy. Szóval, de hogy te mind dolgozol, Gabi, most? Hogyha már arról beszélünk, hogy és most a projektek, vagy a munka, mind dolgozol te most? Például, mert ezt nem is tudom, erről nem is beszéltünk, látod? Most épp a diákszínpaddal foglalkozok, mert velük dolgozom. A színházban most nem csinálok újat. Van még egy kérdésem. Jaj. Mondjad. Nem, fejezd be, aztán majd. Jó, a diákszínpaddal foglalkozunk. Az Abigail-en dolgozunk éppen, Szabó Magda Abigail-jén. Nem tudom, mikor lesz kész. Valószínűleg szeptemberben, mert ebben az évben egy kicsikét elszaladtak a lovak, és hát mit tudom én, elég sokat dolgoztunk. És valahogy így elmúlt az idő, és a heti egy alkalom az nem elég egy ekkora anyag esetében. Nem tudom. Ami eszembe jutott, az, hogy a koreográfiákkal, amiket te foglalkozol, és hogy koreográfia az hogy jött, mert ugye rendező is, játszó, színészként kezded, ugye hát a főállásban színész vagy. Én mindenféle állásban csak színész vagyok, mármint, hogy koreográfiákat készítek valóban, hogyha megkér valaki, de én nem nevezném így. Mert én nagyon jó koreográfiákat láttam, és azért táncoltam is egy párban. Részt vettem egy pár koreográfiát, én nagyon szerettem őket, mert ugye az Otello, Nicola Nemanja Petroni rendezte, az Otellóban nagyon jó koreográfia volt, én nagyon szerettem, de láttam, amiben nem voltam benne, nyilván kívülállóként nagyon szerettem, a Radoslav Milenkovics rendezte a Tanya Színházban a Képzeltbeteget, Molière, ott is te csináltad, meg hát csomó koreográfiát, most már ugye én fel sem tudom sorolni. De nem is volt azért annyira sok, vagy nem is. De tudom. Valahogy ugye... Most ez az Otello, ez nem is az én tehát hogy mondjam, az véletlen volt. Tehát, hogy az úgy alakult. Hát ott voltál. De nekem nem úgy tűnt, hogy az úgy alakult. Hát én is ott voltam, és hogy nem, az koreográfia. Nekem ez soha nem sikerül úgy, hogy állok, valami ezt, a koreográfia. Hát nem, Gabriela, te tudtad pontosan. Te tudtad pontosan, hogy akkor ki hova megy, ki mit csinál.
De az véletlen volt, mert úgy alakult, hogy mondjam, az nem volt tervezve. Jó koreográfia, véletlen. Képzelem el. Az úgy alakult, hogy ott hirtelen kellett valamit csinálni, és az, de először is a diák színpaddal készítettünk egy műsort, és akkor, hogy mit csinálják a gyerekekkel, ez egy alkalmi műsor valószínűleg, és akkor az jutott eszembe, hogy akkor valamit mozogjunk. És akkor így, mit tudom én, ami eszembe jutott, azt így elővettem, néztem rengeteg videót, és akkor mit csinálják a gyerekekkel, és akkor megcsináltuk azt a műsort, és utána a Lénárd Róbert a hibás, mert ő hívott, hogy ha már így, akkor nem lenne kedvem esetleg nála koreográfiát készíteni. Mi volt a címe? Biciklisták. Fáma a biciklistákról. És akkor az volt, én azt hívom úgy elsőnek, mert így hivatott, tehát hogy úgy tényleg így elejétől végig minden nótát én készítettem, és az, hát és akkor itt utána egyszer csak akkor valaki meg. De honnan jönnek az inspiráció? Például én el nem tudom képzelni azt, hogy találsz ki egy mozdulatot. Mert érted, azt mondom, hogy jó, én leutálnom, de hogy tak, azt jó, megvan. Érted? Vagy ami normális ember nem lépked úgy, érted? Mert hogy ez ki kell találni. Mert nekem mindig ugye mert az én agyam nem így működik. Nincs, nekem az a részem nincs. És ugye én Gyenes Ildi koreográfus Magyarországig, sokszor dolgoztam vele, te is. És ugye nekem annyira zseniális volt az hihetetlen, hogy a koreográfus agy hogyan működik, és gondolom, hogy tiéd is így működik, de mindjárt kérdezek is valamit, jó. De annyi, hogy az Ildikó azt csinálta, hogy áll így, a zene szól, és így áll, mi ottan rosszaskodunk közben, és így áll, és már megvan. 6 perces szám. És elmondom, 10 másodperc egy koreográfiában rengeteg. Ez nem, hogy 6 perc, 10 másodperc. És te, neked honnan az én agyam nem így működik, hiszen én nem végeztem el ezt az iskolát, tehát innentől kezdve én, amikor készítek egy koreográfiát, az nekem sokkal tovább tart szerintem, mint bárkinek a világon, vagy nem tudom, mi kitalálom. Az inspirációk azok úgy, jó, az még csak-csak, de az, hogy az már amikor pontosan, mert van olyan, amikor így körülbelül tudom, hogy ezt szeretném, de szeretném kipróbálni, hogy így, vagy mi van, ha kánonban, azt egyedül nem tudom kipróbálni, vagy hogyha ketten vannak, tehát nekem tehát az Ildi ezt így meg tudja csinálni, mert ugye ő ezt tanulta, hogy pontosan tudja, hogy kell, hogy fölépítse. Fogalmam sincs. De te tanultad valahogy, vagy honnan jött ez neked? Akkor így. Én csak de hogy én értem, nekem is vannak gondolataim, hogy akkor én szeretnék valamit csinálni, de az nem jön össze. Mert azt mondja, de hogy neked meg... Hát én szeretnék, nekem érdekes, én mondjuk, hát hogyha újra, hát nem az, ha újra születhetnék, de hogyha volna 2 életem, nem tudom, szívesen lettem volna táncos. Ezt így utólag. Klasszikus, jazz, balett? Nem. Balett, klasszikus balett? Egyik se, minden. Utcai, nem tudom, valami, ami egy kicsit minden. Mozgás. Nem választottam stílust. És te hogyan viszonyulsz a kortárs táncos előadásokhoz generálban, amikor megnézel inspirálnak téged azok? Például a te munkádhoz? Attól függ, hogy melyik nagyon szeretem, hogyha eszembe jut. Ohad Naharinnak hívják a fickót. Úgy tudom, hogy már nem él. Az volt ugye rengeteg videót néztem videókat, és amikor tőle láttam valamit, akkor azt éreztem, hogy na, ez érdekelne. Ezek hétköznapi, meg a Pina Bausch is, tehát ez a 2, hétköznapi mozdulatokból állnak össze, jól mondtam? Igen. Nekem jól hangzott. És
Jó, hát azok profi táncosok, ők azt művelik. Én azokat például az összes mozdulatot nem is tudnám leutánozni, hiszen a testem nem tudja megcsinálni. Viszont nagyon sok olyan van, ami, tehát az ahonnan inspirálódnak nekem az nagyon izgalmas, hogy szinte hétköznapi mozdulatok sorozata, és ahogy összeáll, ahogy átalakul története, és ahogy van, egyszer csak már így látom, értem, és érzem azt, hogy de legalábbis érzek valamit, miközben nézem, és az nagyon izgalmas. Tehát ez volt az, ami úgy nagyon megfogott, és nagyon érdekelt. Egyébként meg tényleg, tehát hogyha én csinálok egy koreográfiát, akkor próbálom, tehát ugye mi a lényeg, mi kellene, hogy legyen. Nekem kell a fejembe a sztori, mert akkor is színész aggyal gondolkodok. Tehát bármit is lépünk, tehát én ebből tudok kiindulni, hogy színész agy. Aztán abból lesz mindenféle, de hogy sok-sok idő ki kell, hogy próbáljam. Jó, ha van tükör, nekem arra szükségem van, hogy lássam, hogy ez egyáltalán hogy néz ki, mert nem született meg a fejemben az a külső szem. Még nem csináltam annyit, hogy tudjam, hogy ha én azt csinálom, akkor az biztos, hogy úgy néz ki, mint amikor... De visszafelé is működik? Mármint, hogy azt mondtad, hogy színész aggyal, hogy a koreográfiát csinálsz, még mindig színészként gondolkodsz. Igen. És néha, hogyha színész vagy, a koreográfus néha beköszön, hogy segítetek? Most már be. Most, hogy így, ezen soha nem gondolkodtam, viszont éreztem, igen, az utóbbi időben most, hogy most már egy pár előadáson sikerült dolgoznom, és beköszön. És nem mindig jó. Nem? Nem, mert volt olyan, hogy hát én ezt most már csak mozdulatban tudom megcsinálni, és nem tudok megszólalni normálisan. És olyan is van, ez egy nagyon jót vidultunk a múltkor a Góli Kornéliával, amikor itt dolgoztunk a Handabasán, hogy éppen ugye elkezdtük, és én kezdtem ezen gondolkodni, meg minden este ugye úgy mentem haza, hogy otthon még egy kicsit dolgozok, és reggel is, ahogy jövök be dolgozunk, és miközben kávéztunk, én egy épkézláb mondatot nem tudtam elmondani, és azt éreztem, hogy lebokkolt a szám, hanem csak tehát a mozgás van a fejemben, és nem tudok megfogalmazni egy mondatot, és Nelly nagyon jót vidult ezen, hogy ilyen létezik, és létezik. Velem történt. Velem is Szebenben voltunk. Nem tudom, meséltem-e? Bocsi. Igen, és ennyi. Mert érdekes, én láttam jó pár koreográfiát, amit te készítettél, és nekem azok mindig ugye lenyűgözőek, mert én a folyamatot nem tudom, ugye az, amit te fejedben van, azt nem látom, nincs kivetítve. De látom ugyanúgy, ahogy instruálsz, és nekem annyira fura, hogy azt mondod, hogy neked több idő kell, mert nekem kívülről éppen ugye valamelyik előadást, amikor a koreografáltad, és én ott voltam, mert éppen vartam, vagy csináltam valamit, nem tudom, kint többnyire Tanya Színházban, azokra emlékszek, mert azoknak a folyamatoknak voltam részese, és ugye mindig olyan önbizalommal teli, és úgy tudtad, hogy mit akarsz. És én ezt mindig úgy irigyeltem benne. Hát ez ezt nagyon nem mondtam, de azért kicsit irigy ember vagyok néha. De és az volt bennem az, hogy az még szeretnék Gabriela lenni néha. Nem szeretnél. Szerintem nem. A önbizalom szerintem csak koncentrálok ilyenkor. Mert az önbizalom az tehát nem is nem. Tehát az nem nálam annyira nem jellemző, tehát, vagy én legalábbis nem érzem így magam, tudom, de ez mindegy is. Mert ugye én magamat úgy látom, hogy néha ugye, ott van az a bizonytalanság, vagy azt érzem, hogy el akarok bújni, véletlenül is lássa senki, hogy én most nem tudok mit mondani, vagy mit csinálni, vagy ezzel nem tudok mit kezdeni. Úgy érzem, hogy az olyan gyöngeség. És benned ezt nem láttam, ugye az volt, hogy akkor jó, oldjuk meg, gyerünk, op. Én bennem valahogy ez hiányzik. Nem. És ezért szeretnénk Gabriela lenni néha. De pontosan te is, most dicsérgessük egymást egy kicsit, de nem így van, hanem pontosan ezt csinálod te is, hogyha fölmerül valami bizonytalanság, akkor azt csinálod, hogy jó, hopp, oldjuk meg. Én ordibálok. Nem. Jó van, na. Csak erre voltam ugye kíváncsi, hogy mennyire, ugye az agy hogyan működik, és mennyire izgalmas ez, hogy egy színész mennyi mindenből van összerakva. Mert nem csak, ugye mi a színész? Vagy hogy mi az, amitől színész a színész. És akkor a mozgás, hogy beszéltünk, most
többnyire majdnem minden részről beszéltünk. Ugye az énekkel kezdtük, és akkor ugye a mozgás, a beszéd, hát rengeteg dologból áll össze, és az agy hogyan köti ezeket össze, és hogy például teljesen ugyanazt csináltuk, és teljesen másképpen közelítettük meg ugyanazokat a dolgokat, mert az én agyamban nincs benne de benne van az én agyamban például a színek, vagy az anyag, vagy nekem a kosztüm, a karakterbe én máshonnan közelítem meg, vagy építem, nem tudom mozgásból, de lehet, hogy bársonyból, vagy inkből, vagy nem tudom, valami. Én meg abból nem. Hogy elképzelem a partneremet, hogy néz ki az én jelmeztervem alapján, ha még próbaruhában is van. Mert néha látom azt, hogy így kéne, hogy kinézzen, és csak az segít. Vannak ilyen... Igaz, mert én ha hozzáképzelem az embert, hogy ki fog majd mozogni, és az már arról bekattam valami, illetve inspirál. Hogy ezt, hogyha ő csinálja, akkor ez neki majd és volt olyan, hogy te nem tudtál megcsinálni egy mozdulatot, viszont láttad azt, hogy hogyan, és hogy valakinek mondta, csináld csak meg. Igen, és elmagyaráztam, hogy mit szeretnék, elmondtam azt is, hogy én ezt nem tudom megcsinálni, de te igen, és volt. És sok ilyen volt. Én nagyon sok mozdulatot nem tudok megcsinálni. Én nem vagyok hajlékony például. Nagyokat tudok ugorni. Hát most már nem is tudom. Most mutasd, azt hiszem, meg fogom mutatni. Mindjárt. De ilyenkor elmagyarázom, és általában működik. De az igyekszem, hogy ha egy mód van rá, akkor megpróbálom megmutatni. Egy pillanatra, de hogyha még ezzel kapcsolatban van valami, akkor, de valamit meg szeretnék kérdezni. Mert nem tudom. Kérdezhetem? Bármit kérdezhet, nem biztos, hogy válaszolok. Max nem válaszolsz rá, de te hogy? Tehát jól. Színész akartál lenni. Mikor, hogyan, mikor történt ez? Én ezt nem tudom. Sose nem is tudtam. Mert a kitartás, önbizalomhiány, stb. Jutott eszembe, hogy viszont nagyon kitartó vagy, és te valamikor elhatároztad a fejedbe, hogy te ezt megcsinálod. Hát, ez még általános iskolás voltam, mikor én úgy éreztem, hogy én színész szeretnék lenni. És ez valójában azért, mert nekem sok mindenben azt éreztem, hogy nem tudok úgy kiteljesülni, vagy nem tudom úgy kifejezni magamat, ahogyan esetleg színpadon tudnám. Mert ha a színpadon vagyok, ezt megpróbálom elmagyarázni, akkor tudok bátor lenni, vagy tudok igazságos lenni, tudok többnyire a bátorság volt, ami a gyerekkori éveimből hiányzott, ugye, hogy akkor kiálljak, vagy azt mondjam, hogy... De úgy éreztem, hogy nem mindig legjobban felmérni az adott szituációt. És úgy éreztem, hogy színészként ez a szabadság megvan, ugye? Mert bármit el tudsz játszani, és tudsz király, bármit tudsz lenni, és tudsz igazságos, tudsz gonosz lenni, és tudsz rossz ember is lenni. Én azt kiskorodban már ezt próbálgattad? Igen. Vagy csak elképzelted, hogy ha majd egyszer... Én ugye nekem szükségem volt a közönségre, mai napig szeretem a közönséget, meg beszélni szeretek, ha nem vették még az emberek, én szeretek beszélni. És ugye az volt, hogy én akkor is csináltam egy kis függönyt a pokrócból, és akkor mögött próbálkoztam, én rávettem a szomszéd gyerekeket, hogy az statisztáljanak nekem. Ugye azért vannak érdekes régi kazettafelvételek is. Anyukáim mondta, épp most nézték azokat, ahol én valamiket csinálok, de én azokat nem akarom látni. Mert hát senki sem akarja magát látni, mikor hülyéskedik így ekkora. Na, és akkor én tudtam, hogy azzal akarok foglalkozni, és akkoriban még lehetett elemi után akadémiára iratkozni. És akkor, hát ez akkor volt még régen. És akkor ugye mondták a szüleim, hogy nem, középiskolát be kell fejezni, és utána mehetek, ahol akarok. De a szakmám kell, hogy legyen. Valami szakma. Mert aztán az egyetemet, ha befejezed, ha nem, de valami szakma legyen a gyereknek.
És akkor én beírtam a kereskedelmi középiskolát Újvidéken, alig vártam, hogy befejezzem, és tudtam, hogy én a színészi pályát akartam választani, és hát a magyar nyelv nem volt ilyen szinten, mint most. Egy picikét rosszabb volt. Csak egy sokkal rosszabb volt. Ugye hát én szerb faluban nőttem fel, Boldogasszony falván, és ugye vegyes házasságból, apum szerb, anyu magyar, és ugye én csak a szerb nyelvet tanultam. Anyumtól tanultam el a magyart, ugye ő írni, olvasni nem tudtam magyarul. És ugye az volt, hogy majd én szerb színész leszek, és a szerb nyelven fogok felvételizni, és anyukámnak a gyerekkori ismerőse Faragó Edith színésznő, Temerini, anyukám is Temerini, egy osztályban jártak, azt hiszem, és egy korosztály, és anyu mondta, hogy akkor hát órákat fizet nekem, hogy valaki felkészítsen az akadémiára. És elmentem az Edithhez pár órára, hogy azért segítsen abban, hogy válasszak monológot, meg ugye verset, meg ezt, meg azt, meg azt. És akkor az Édike azt mondta, hogy Faragó Edith színművésznő azt mondta, hogy miért nem próbálod meg magyarul? Szerintem magyar színésznek kéne lennem, nem szerbnek. És én nekem mindegy volt, hogy milyen nyelv színész, csak színész. És akkor én elhatároztam, hogy jó, hát akkor megpróbáljuk magyarul, és akkor veletek felvételiztem először. Az volt az első felvételi, és ugye felkészültem úgy, ahogy, bemagoltam a verseket, meg mindent, és hát megjelentem, 17 évesen megjelentem az akadémián, és hát elmondtam a verseket, elmondtam a monológot, és a Jónás Gabriella tanárnő, beszédtanárnő most már nyugdíjban van, ő ugye kezembe adott egy napi magyar szót, és mondta, hogy Róbert, legyen szíves, olvasson nekem ebből. És én fogtam, és hát nem igen ment. Értik? Na. És akkor fölcsesződtem, mert láttam, hogy akkor ennek nem lesz jó vége, és azt mondtam, hogy maguk azt gondolják, hogy nekem anyám olvast ezeket a verseket, hát én tanultam meg, csak nem megy így. Mondtam, hogy én ezt... És ugye a másik dolog, én nem ismertem akkor senkit a felvételi bizottságból sem, a László tanár úr akkor nyitott osztályt, de nekem csak azt mondták, hogy egy bajszos szakállas a tanár, aki felvételiztet. És a Kovács Frigyes beszédtanár úrral kevertem én össze. És én azt hittem, hogy ő lesz a mesterségtanár, és én mindig nekiszegeztem a kérdést, vagy nekiszegeztem a vers, megkimondtam mindent, és ez a másik még mindig kérdez. Mondom, hogy mi ő kérdez? Hát ki ez az ember, aki engem kérdez? Aztán el is meséltem a tanár úrnak. És ugye, és kérdezte tőlem, hogy ugye akkor láttam életem első előadását is az Újvidéki Színházba. Verebes Ernő írta Teremtő hadjárat, László Sándor rendezte, nekem máig napig az egyik kedvencem. Én nagyon szeretem, lehet, hogy azért, mert az első volt, amit láttam, és nagyon szerettem az előadást. Még mindig megvannak bennem a karakternevek, az előadás, minden. Nagyon szerettem. A Huszta játszott, Dániel játszott a Pongrácot, a Faragó Edith volt a Remilach, meg nem, ugye nagyon sok karakter volt, meg a robbansztó angyalok jöttek, mentek, nekem nagyon jó volt. És ugye az volt, hogy kérdezték, hogy jó, akkor magának az akadémián, most ugye visszaugrok az akadémiára. A bajszos szakállas. A bajszos szakállas kérdezi tőlem, és a László tanár úr kérdezi, hogy ugye látott maga előadást az Újvidéki Színházba? Hát mondom, láttam a Teremtő hadjáratot. Azt kirendezte. Mondom, nem tudom, én azt nem jegyzem meg. Azért volt arcom akkor, de 17 éves, Gospodyincai, hát mit várnak, érti? Szóval mondom, hogy nem tudom. Ki játszott benne? Mondom, Faragó Edith, azt tudtam csak. Meg maga, a Balázs Áron tanár úrra mutattam, hogy ott ült. Meg maga, de nem tudtam a nevét.
És hát nyilván nem vettek fel, de én akkor elhatároztam, akkor dacból, meg mindenből, hogy én azért majd fölvesznek ide, én addig nem hagyom azt, abban még ide nem vesznek föl. Ha nem azért, mert jó vagyok, azért, mert unalmas leszek. Addig jövök, még nem vesznek föl. És felvettek, de jöttem azért többször. És ugye nyilván elkezdtem dolgozni azon, hogy a magyar nyelvet kicsikét csiszoljam, azért ugye beépítettük a magyar hangot, és akkor javult évről évre, ezzel utána hát ugye oda kerültem az Újvidéki Színházba, így kerültem a diák színpadhoz is, akkor mert addig én nem voltam ott. És akkor ti felvettetek véve, én meg akkor kezdtem ugye diák színpadozni. Az első sikertelen felvételi után. És akkor mentél ki a tanyába, vagy előtt? Akkor mentem. Az volt az első tanyaszínházam. Nektek az első évetek volt akkor, a Nagypál rendezte Kír Januli, igen. És ugye Gabikával mert ugye az... bocsánat. Néha így megakad. Ugye az volt, hogy a Gabikával ugye a tanyaszínházat is egyszerre tapasztaltuk meg, csak éppen másképpen. És arra vagyok kíváncsi, hogy neked milyen volt az első tanyaszínházi élmény, mert én imádtam. De annak ellenére, hogy bóhásak lettünk, hogy nem volt hol aludni, hogy nem lehetett zuhanyozni, hogy én imádtam, mai napig imádom, és azok a legjobb emlékeim. És egyszer lehet, hogy könyvet is írok azokról a tanyaszínházakról. A tanyaszínházas évek? Igen, én 10 évig aktívan tanyaszínházaztam, én imádtam. Igen. És voltak emberek, akik gyűlölték, akik rítak, nem akartak kint lenni. És én nem értettem, mondom, hogy én akkoriban azt mondtam, hogy én fizetek, hogy kimehessek. Én nekem nem kell fizessen senki, csak én kint akarok lenni. Én nagyon élveztem, én mai napig most nem voltam kint már 10 éve, hallom, hogy kicsikét más milyen lett a tanyaszínház, mint annó. Ez lehet, hogy az, hogy én vagyok más, mint ugye mi is megöregettünk, és általában az emberek, már az én időmben milyen jobb volt, én nem tudom most, hogy jobb-e vagy nem jobb, más, az biztos, de én azt a hangulatot és azokat az emlékeket, azokat úgy szeretem. Milyen jó volt a WC-t takarítani? Hát de ott volt a Royal WC-t, úgy képzeljék el, hogy ezt el kell mesélnem. Hogy csinált, ugye nem volt, kinti WC-t használtunk, és közös támla. Úgy képzeljék el, hogy egy fából egy doboz, így, és akkor itt volt egy deszka, és egy nagy kör. És akkor ugye csak a támla közös. Most úgy képzeljék, Gabriella itt ül, én meg ülök így itt. És bírunk beszélgetni, és közös a lyuk. Lent. És ez ilyen barátságépítő. Igen. És közelebb hozza az embereket, ha hiszik, ha nem. És néha olyanokkal is összehoz, akikkel egyébként nem szoktál barátkozni, mert nem tudod, hogy ő bent van, de ha már bementél, nem mész ki. Igen, és az a durva, hogy amikor már bent vagy, akkor látod, ki van bent. Mert ugye mondom, a támla az kb. Ekkora. Összeér és a plusz, azért hozzá kell adni, hogy plusz 40 van kint. És ugye az van, hogy egy műanyag függöny vette körbe, és azért nem láttuk, hogy már valaki elfoglalta a Royalt, vagy nem, és rá volt festve, hogy Royal WC. És a biztos az volt, hogy van valaki? De hogy én nekem ezek is annyira szép emlékek. Nyilván most beszélünk erről, de hogy nem sok ember tud eldicsekedni, hogy, és most nem fogom megmondani kivel együtt töltöttem kis időt, de hogy ugye olyan színészek, akik ugye Vajdaságban elismertek, meg nagyon jók, és hogy én azt mondhatom, hogy voltam velük a Royalban. Nem az étteremben itt, hanem az a másik Royal. Úgyhogy de egy csomó ilyen történet van, ami bennem megmaradt a kavillósi nyarak. Ja, az nekem is, tehát valahogy ebbe is találkozunk, hogy a tanyaszínház az ilyen
örök szerelem marad. Én csak, ugye mi ott, várj, jó, akkor még nem voltál fölvételizni? Vagy voltál? Akkor nekem nem sikerült. Akkor ott voltál, nem sikerült? Igen, és akkor jöttél ki a tanyába. Igen. És nagyon berúgtam. Hát ezt nem akartam mondani, de nem is, igen. Ezt nem tudják, hogy szoktam inni. Mindenki tudja, de az volt a szép, hogy jött ez a kis fiatal srác, aki ott volt a fölvételin is, és megjelenik a Tanyaszínházba, ő jött, nagyon elszánt, és nagyon, de jó, mi se tudtuk pontosan, hogy mi itt a protokoll, de te totál nem tudtad. És nem is érdekelt. Én úgy voltam rá, hogy én itt vagyok, és haladjunk. És közben azért meg kell jegyezni, hogy egy nagyon kasztrendszer működött ugye akkoriban. Én nem tudom most, hogy van, de akkoriban hogy nagyon megvolt. Az elsősök, a második. Jól vigyázni kellett, nagyon. Hogy tudni kellett, hogy mi a protokoll. És jön a kisfiú, és rögtön azzal, most jó, nem is annyira is emlékszek, csak arra emlékszek, hogy egyszer csak éjszaka megjelent, nem tudom, mit csinál, hol tartózkodtál, de egy bizonyos időre eltűntél. Valahol ott voltál. Én nem tudom, hogy hol voltál, de azt, amikor visszajöttél, akkor láttuk, hogy itt nagyon nagy baj van. De nem baj, aztán el lettél rendezve. És másnapra már tudtad körülbelül, hogy... Akkor már az, mert helyre lettem téve, rendesen, a nagyoktól. Azt mondták, hogy ez így nem megy, mert haza lesz ő küldve, gyerekem, ha ez így folytatódik. De ugye ez az a gyerek, aki mondta, hogy én ezt nem jegyezem meg, aki a fölvételén volt, ugye az a Pökhendi Pimasz. Ugyanaz a Robi, nem ez a Robi, aki itt van most. Azért egy kis metamorfózison átmentem azóta. Na, ugye az volt, hogy én kiértem Kavillóra, az enyém a világ, kint vagyok, hát én most a színészek közt vagyok, meg nagyon jó minden, és ott volt, megkínáltak engem egy pálinkával. Az egy pálinka, az több volt, mint egy, és hát azért nem ittam én a 17 évesen előtte sokat, és nem kellett nekem annyira sok, hogy már aztán így menjek és keressem a helyemet. És kimentem, és ugye ekkor voltam eltűnve, mert hogy én ültem és ittam a pálinkákat. Egyedül. Akklimatizálódtam, azt hiszem, ezt így kell. És ugye aztán, mikor én fénytechnikusként, hangtechnikusként mentem ki, akkor nem játszani, nem színészként, és nekem kint lett volna a helyem a színpadnál próbát nézni, és jegyzetelni. És amire engem megtaláltak, hogy én hol vagyok, és kiküldtek a rendezőhöz, hogy jegyzeteljek, én látni nem bírtam. És akkor a rendező meglátott, mondta, hogy jó van, Robikám, minden rendben van, majd hónap folytatjuk, menj aludjál. És akkor másnap nekem el lett magyarázva, hogy azért ez nem így működik. Azóta megtanultam. Úgyhogy ugye azok voltak ugye azok a... És utána a Tanyaszínházban azért vannak ilyen történetek, később is nem hagytam az ivászatot, nem hagytam abba, de hogy azért ésszel csináltunk dolgokat. Hány Tanyaszínházban voltál te, Gabirella volt, nem is tudom. 7-ben biztos. 7-ben játszottam, és aztán még 3-4, azt hiszem, amiben így bedolgozgattam. Én szívesen kimennék minden évben, de én egy idő után már, de ott az a 7. is úgy volt, hogy most már érzem, hogy nem kéne. Melyik volt a kedvenced? Nem tudom. Egy-kettő. Nem, nincs kedvencem. Azért, mert minden Tanyaszínház más történet. Oh, nem is az diplomatikus, nem vagy politikus? Nem is az előadás. Tehát most vagy mit kérdezel, hogy melyik előadás volt a kedvencem a Tanyaszínházban, melyik volt a kedvenc Tanyaszínházam élményileg? Jó, akkor melyikre szeretnél válaszolni? Melyikre szeretnél... Arra se tudok válaszolni, mert mindegyik totál másmilyen volt. És mindegyikben volt nagyon jó, mind jó volt, de mindegyikben voltak mélypontok, igen, és történt valami változás. Nekem a Tanyaszínház mindig arról is szólt, hogy bennem valami változik.
És nem én akartam, hanem ez így alakult. És minden nyáron, amikor kint voltam, akkor valami átértékelődött, valamit elvesztettem, valamit kaptam. És aztán már azt éreztem egy idő után, hogy jó, de most már le kell állni. Tehát, hogy el kell ezt engedni, ott vannak a fiatalok, csinálják, gondolom, én meg csináljak valami mást most már. Nekem az nem volt világos, a Robihoz. Lehet, hogy nekem sem, bocsánat. Az nem volt világos, hogy jött a színész. Tehát azt tudom, hogy elhatároztad egyszer csak, hogy a színész eszembe ott volt. Igen. Kijelni magadat, de hogy mi volt az, hogy akkor, hol találkoztál te ezzel, hogy ez... Hát nyilván ugye ábrándozunk dolgokról, hogy mi szeretnénk lenni, mikor nagyok leszünk. És nekem ugye az volt, hogy én szerettem volna, ugye megkérdezik, hogy na mi leszel, ha nagy leszel? Mi leszel? És ezzel én találkoztam nap, mint nap. És akkor ugye az volt, hogy hát orvos, ügyvéd, többnyire ez a kettő, pap, de anyukám nem mondta, hogy nem, pa, nem lehet. Úgyhogy ezek ugye bennem voltak. És aztán rájöttem, hogy ha színész, akkor lehetek mind a három. Mert akkor lehetek ügyvéd, lehetek pap, lehetek bármi. És ugye szerintem ugye ezek, nincs meg egy olyan pillanat, hogy pontosan, na akkor most emiatt, vagy valami inspirált, de szerintem ugye ezek az ilyen dolog, hogy láttam filmeket, láttam előadásokat, mert ugye a sulival csak elmentünk színházba, láttunk különböző előadásokat, láttam filmeket, tudtam ugye, hogy mi a színészet, vagy a színház, és valamilyen szinten ugye tudatában voltam, hogy milyen életet szeretnék én élni, hogy én úgy láttam magamat ebben a világban, hogy azért a kreativitás, meg van a szabadság, nyilván nem tudtam ezeket a szavakat, hogy kreatív, akkor nem tudtam, hogy ez létezik, de szerintem ugye ezek ilyen valami emlékek vannak meg bennem, hogy tudom, hogy orvos szerettem volna lenni, vagy szerettem volna ügyvéd lenni, bíró. Csak mondták, hogy ahhoz okosabbnak kellene lennem, hogy bíró legyek, úgyhogy ezt akkor elfelejtettem. Mondtam, nem leszek bíró, de aztán rájöttem, hogy színészként még bíró is lehetek. Úgyhogy valamilyen szinten az a szabadság. Szerintem ilyen téren kezdtem afelé terelődni, önmagamat tereltem. Mert ugye a családban senki nem foglalkozik színházzal, művészettel. Ha én nem lennék színész, ők nem is járnának színházba, szerintem a szüleim. Mert ugye hát más az érdeklődés, vagy másmilyen a háttér, és úgyhogy valamilyen szinten nem lettem ugye elfelé toszogatva, vagy terelve, hanem ez így magamtól jött. És Gabihoz lenne, hogy te hogy vagy ezekkel a dolgokkal, már mint így emlék szempontjából, hogy indult nálad, vagy volt-e más alternatívád a színészet előtt? Vagy volt-e valami másik nagy vágy? Volt, állatmenhelyet szerettem volna nyitni. Az még nem késő. Hát nem, sose késő arra, és állatorvos szerettem volna lenni. Arra már lehet, hogy késő. Arra már biztos késő, táncos sem leszek most már igazi, és szülésznő sem. Vagyis nem, bába. És nem is bába, hanem akik nem, hanem akik az újszülötteket így rendezgetik és viszegetik oda. Igen, ez. De a színház meg úgy jött, hogy engem vittek színházban a nagyszüleim főleg. A nagymamám volt a színház szerelmese, és vitt, és amikor fölfogtam, hogy mit nézek, akkor lehettem ilyen, nem tudom én, 6-os, 7-es, amikor tényleg így valami, és úgy megéreztem, és akkor rájöttem, hogy azt, ami ott fönt van, jó itt ülni, de ott fönt jobb lenne, majd egyszer kipróbálom, és ez megmaradt. Tehát ez ide beégett, és aztán elfelejtettem. Mert úgyhogy félretettem, mert asztali tenisz, meg nem tudom én, meg is próbáltak lebeszélni, hogy ne is gondolkozzak ilyen irányba, és aztán eljöttem zentára. És akkor ez itt kész, tehát itt is be volt fejezve, és aztán elmentem fölvételizni, és engem se vettek föl, és akkor azt mondtam, hogy hát ez egy hülyeség volt, ez egy hülye ötlet volt egyáltalán. De én ezt nem tudtam. Én azt hittem, hogy egyből felvette. Azt hittem, hogy ezt is tudod, hogy ez is közös bennünk. Nem. Én mentem. Én kétszer nem vettem, hogy nem. Harmadjára vettek föl. Engem meg elsőre nem. És akkor
akkor úgy voltam vele, hogy ez szóval rossz ötlet volt, totál tévedtem, és akkor aztán még így telt múlt, de közben László Sándor mondta nekem ott utána a szomorú fejemet látva, hogy de tudja mit, de próbálja meg 2 év múlva is. Hát ha. És akkor 2 évet úgy tengtem-lengtem, igyekeztem ezzel a színházról tanulni, jártam mindenhova, hogy egy kicsit, ahol tapasztalatot tudtam gyűjteni, és akkor elmentem, és akkor bementem, és akkor az első kör után, amikor kijöttem, azt éreztem, hogy ez borzasztó, tehát, hogy ez még rosszabb volt, mint előtte, és rögtön hívtam anyámat, hogy hagyjuk ezt az egészet, nem, ez így nem fog menni, és akkor fölvettek. Amikor azt éreztem, hogy annyira rossz volt, annyira én azt se tudom, mit csináltam, dobáltam valamit a cipőmet, meg sírtam, meg ilyen, de hogy úgy, és meg is ijedtem, és nem tudtam abba hagyni a sírást, és így kérdezték tőlem, de maga miért sír? Nem tudom, nem tudtam, csak sírtam, és akkor utána... Hát aki nem volt felvételizni az akadémián, az nem tudhatja, hogy mennyire borzasztó az az élmény. Mai napig bennem vannak az összes felvételik. Itt valahol is, az összes. Az barátom, attól csak erősebb lettem, gondolom, az fölkészített az életre. Bármi jöhet most, bármi. Azért is, nem is járok orvoshoz, pont emiatt. De azért az egy teljesen másfajta, nem tudom. És aztán meglepődtél, amikor mégis? Meg. Totál. És őszintén. És el se hittem. És hát így. És akkor azóta még meg se gondoltam magam. Mert vannak azok a pillanatok, igen. Én is tőle meg fogok kérdezni, hogy ez az asztali tenisz, most, hogy jól sejtem, hogy azért tudtél Zentára, mert annyira komoly volt, és itt komolyabb volt a klub, vagy pont, hogy azért itt a Zentára, mert menekültél belőle kifele. Hogy valahogy nem beszélsz róla, hogy valahogy... Igen, ez pontosan úgy volt, hogy Topolyán kezdtem el menekülni belőle kifele, mert középiskolás lettem, mert mit tudom, én elkezdtem így másfelé gondolkodni, a hormonokat, de nem tudom, meghűltem, és így elkezdtem, meg ott egy pici valami változás volt, és már edzősködtem is, de már nem is, de még másodikos voltam, második gimnazista, és így leromlottak a jegyeim, és akkor pont ott tartottam, hogy én ezt most le kell, hogy tegyem, és akkor kaptam egy meghívást ide Zentára, Mellik Zoltán alig, ha nem, igen, hogy játsszak a zentai csapatnak. De költözzek ide. És akkor ott volt, hogy vagy abba hagyom, vagy akkor nekifutok még egyszer. És aztán egy kicsit gondolkodtam, megbeszéltem otthon, hát nyilván nem volt a szüleimnek sem mindegy, de akkor eljöttem ide. És amikor újra belerendültem a pingpongba, akkor elkezdtem ide is járni, és ők tolerálták, nagyon rendesek voltak, mert így érezték, hogy itt most már elindultam egy másik irányba, de igyekeztem mindkét helyen helytállni, és akkor utána, amikor befejeztem az iskolát, akkor végeztem is az asztali tenisszel teljesen. De meghiányzik, nagyon. Volt is a kezembe egyszer-kétszer pingpongütő, nagyon szeretnék játszani, de nem lehet mindent. Ez a baj, hogy nem lehet, nem fér bele a 24 órába. Nem akartam mondani semmit. Várjál, te akkor ide költöztél a gimit, váltottál gimit? Váltottam gimit, ide költöztem a másik utcába, itt kaptam egy szobát, hát azt azért nem engedték meg, hogy így most, akkor még nem volt se kollégóim, se semmi, hanem hogy most én külön lakjak egy lakásba, még be se töltöttem a 18-at, azért, és akkor úgy volt felügyelet, tehát legalább annyi, hogy volt ott még valaki. Kaptam kaját, és jártam, nem tudom én, 3 vagy 6 óra hosszát naponta edzésre. És a váltás, na az is izgalmas volt. Itt aztán matekpót vizsgáztam, és nem is voltam nagyon jó tanuló, pedig igyekeztem, de úgy valahogy ez a váltás,
nagyon jó volt, meg egy kicsit gáz is emiatt, hogy bebizonyosodott, hogy tök hülye vagyok matekból. Itt nem tolerálták, a Topolyán igen. És így. És Gabi, volt olyan, amikor már színész voltál, hogy gondoltál arra, hogy milyen jó lett volna, hogyha maradsz az asztali tenisznél? Volt. Nem sok. 2. De volt, hogy... De nem, akkor se voltam ilyen nagyon mély ponton, hanem, hogy abban a pillanatban jobbnak érezte, hogy abban lehet, hogy most jobban működnék. Abban a pillanatban. Ezek ilyen 3 napos fájdalmak. Ezt szerep miatt, vagy valami más miatt? Megrekedtem valahol, és nem tudtam belőle kijönni. És hogy mennyivel egyszerűbb az asztali tenisz, ott olyan értelemben, hogy azt gyakoroltam, tudtam, hogy hol hibázok, tudtam, hogy merre kell menjek, vagy mit kell javítanom azon, hogy jobb legyen. Az egy kicsit ilyen biztosabb. Nekem Robin lenne, hogy amikor először a magyar nyelvű színházban nem lettek föl, akkor nem fordult meg benned, hogy akkor nyelven. Nem, azért, mert akkor bennem volt az, hogy de én be fogom bizonyítani. És ez volt a motor, ami engem úgy lökött, hogy akkor én most, ha ezt elkezdtem, akkor én ezt be fogom fejezni. 6. ha szakad, nem, hanem oda, és ők fognak fölvenni. Úgyhogy valójában ez volt bennem, és ez tényleg ez a dac, meg ez az volt bennem, hogy akkor ez igazságtalan, és ők tévedtek. Ők tévedtek, és én be fogom bizonyítani. És bebizonyítottad? Nem. Ennyi. A művész úrtól szeretném megkérdezni, hogy amikor megemlítette az éneklést a színpadon, Igen. akkor az, hogy nem szeret énekelni, mert észreveszi, hogy nem tudja visszaadni a hangoknak pontos magasságát, az csak a színpadra vonatkozik, vagy pedig a civil életben sem? Csak a színpadra. Csak a színpadra, azért, mert azt érzem, hogy kevesebb felelősségem van, amikor én privát vagyok, ugye? Mert ha a néző kifizeti azt a jegyet, akkor egy minőséget vár, ugye? Hát akkor nem fogom magukat kínozni az én éneklésemmel, azért nem vagyok szadista, de amikor én jól érzem magam, én nagyon szeretek, félreértés ne essék, nagyon szeretek énekelni. Rutonitnak dalból van a lelke. Mert én nagyon szeretem a dalokat, mindenféle zenét, ugye szükségem is van rá, hallgatni is, meg szeretek énekelni is. Csak sajnos... Még azt mondom, hogy Perc Gabriela a zenetanár. Úgyhogy sajnos azt érzem, hogy igazságtalan lenne, hogyha a színpadon én ezzel visszaélnék. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, hogy eljöttek!